Rendkívüli fogyasztóvédelmi vizsgálatot rendeltek el az új gépjárműveket értékesítő kereskedőknél, jelentette be a Nemzetgazdasági Minisztérium, miután több olyan bejelentés is érkezett, hogy az autókereskedők egy része számtalan esetben alkalmaz tisztességtelen általános szerződési feltételeket. A cél a magyar vásárlók és családok védelme. Ezzel a témával folytatjuk. Köszönöm szépen, Heitmann Norbert Róbert a vendégem, a Nemzetgazdasági Minisztérium vezető kormányfőtanácsosa. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Amennyire én tudom az információkból, ez a kormányhivatalból elindított vizsgálata, már ami az információkat adja, a vizsgálathoz, meg hát a fogyasztók is jelezték. Melyek voltak ezek? Pontosan számtalan fogyasztói panasz érkezett, és ahogy ön is említette, a fogyasztóvédelmi hatósági hatáskörben járó kormányhivatalon észlelték, hogy olyan általános szerződési feltételeket alkalmaznak a kereskedők, a gépjármű kereskedők, amelyek tisztességtelenek. Ugye általános szerződési feltételt lehet alkalmazni, hiszen a jogszabály engedélyezi, de ezek nem lehetnek tisztességtelenek, azaz a jóhiszeműség és tisztesség követelményében nem ütköznek. Hogy melyek ezek a tipikus esetek, amelyekkel mi szembesülünk? Például nagyon gyakori, amikor a vállalkozás teljes mértékben kizárja a saját felelősségét, ha késed, vagy egyáltalán nem teljesít, miközben ha nem szállítja le az autót. Pontosan, vagy késve a határidőn túl szállítja le, miközben ha a fogyasztó késik a fizetési késedelemmel, akkor egy brutális késedelmi kamatot kell fizetnie, amit azért érezzük, hogy a feltűnő aránytalanság itt megáll egyébként, és egyébként ez korábban bírósági eljárás is kimondta, hogy ez tisztességtelennek minősül. De van egy tipikus esete, ami még ennél is talán felháborító, bár nagyjából egy szinten van azért, amikor olyan teljesítési határidőt határoz meg magának a vállalkozás, amely rendkívül széles. 57-re szállítja a gépjárművet, ami majdnem egy év, de ezen egy év alatt, hogyha a fogyasztóval bármi történik, érdekmúlás, olyan lesz az anyagi helyzete, vagy egyáltalán nem lesz szüksége már arra a gépjárművet, ő nem állhat el attól a szerződéstől, tehát neki ugyanúgy kutya kötelessége kifizetni. És megint csak érezzük azt a hatalmas egyensúlytalanságot és aránytalanságot, ami itt fennáll. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez teljes mértékben tisztességtelen, és nyilvánvaló, hogy ezt is nézik a fogyasztóvédelmi hatóság munkatársai. Hány ilyen esetről van tudomásuk? Azt, hogy mennyi ilyen eset van, azt most vizsgálják a kormányhivatalok, de azért a számos, hát jócskán 20 feletti olyan tisztességtelen szerződési feltételt alkalmazó kereskedőről érkezett bejelentés a fogyasztóktól, és azt gondoljuk, hogy épp ezért fontos egy ilyen teljes körű vizsgálatot végezni, amelyet most a Nemzetgazdasági Minisztérium elrendelt, úgyhogy az a célunk, hogy a következő időszakban a lehető legtöbb, a lehetőség szerint az összes márkakereskedő általános szerződési feltételét átvizsgáljuk. Ezek márkakereskedők voltak? Így van, ezek az új, elsősorban az új gépjárművet értékesítő vállalkozásokra vonatkozó vizsgálat került megindításra. Azért azt hadd mondjam el, hogy amennyiben a fogyasztóvédelmi hatóság munkatársai hivatalból észlelik azt, hogy akár a használt gépjárművek vásárlásával kapcsolatban is felmerülnek aggályok, tehát ott is lehetnek nyilván tisztességtelen szerzési feltételek, akkor ugyanúgy el fognak járni hivatalból, tehát nem korlátozódik az eljárás mindenképpen az új gépjárművekre, de első körben az új gépjárművet értékesítő vállalkozásokra terjed ki ez a vizsgálat. Mi az eljárás menete és milyen szankció van a hatóság kezében? Az első körben az van, hogy a kormányhivatalok munkatársai végignézik az összes általános szerződési feltételt, és ezúttal is szeretném megköszönni a munkatársak áldozatos munkáját, mert tényleg ez egy hatalmas munka, mindenkinek az általános szerződési feltételét végigböngészni, azért ezek általában nem egy-két oldalas szerződési feltétel. Ezt követően, hogyha aggályosnak tekintenek, hogy találnak egy szerződési feltételt, akkor felszólítják a vállalkozást arra, egyrészt, hogy nyilatkozzon erről, miért alkalmazza ezt, milyen körben alkalmazza, illetőleg arra is felszólítja, hogy mellőzze ezt a tisztességtelen szerződési feltétel alkalmazását. Ez az egyszerűbb eset, amikor a vállalkozás ezt megteszi. Nyilván, hogyha erre nem kerül sor, akkor jönnek a jogi következmények, és itt akár a bírósági eljárásig is elmehetünk, hiszen a bíróság az, amely megállapíthatja, akár közérdekükbe keresett, akár fogyasztói bejelentés alapján, vagy fogyasztói per alapján, hogy tisztességtelen egy adott szerződési feltétel, és ilyenkor ez már semmisnek minősül, tehát úgy kell tekinteni, mintha ez nem is létezne. Előfordulhat az is, hogy amiatt, mert sok ilyen van, relatíva sok. Több ilyen volt. Esetleg egy márkakereskedés működését felfüggesztik? Ez első körben nem lehetséges, illetőleg a bíróságnak van hatásköre megállapítani a tisztességtelen szerződési feltételt. Ez nem azt jelenti, hogy a fogyasztóvédelmi hatóság egyéb körben ne járhatna el. Tehát például, amikor vizsgál ezeket a szerződési feltételeket, a tájékoztatási kötelezettségeket, az árfeltüntetési eseteket, és mindazt, amely jogszabály, fogyasztóvédelmi jogszabályok előírnak a márkakereskedő számára, ezt vizsgálja. Tehát ha e körben talál valamit, ami jogszabály,
jogsértő, akkor eljárhat a hatóság, a fogyasztóvédelmi hatóság, amelynek a vége lehet akár egy kötelezés, akár egy bírság, úgyhogy itt is azért komoly következményekkel számolhat az adott kereskedő. Ha már ugye tisztességtelnek voltak ezek az általános szerződési feltételek egy részben, mert nyilván nagyon sok tisztességes vállalkozó is van, vagy vállalkozás is van, aki jóhiszeműen így vásárolt, vagy így járt el, és mondjuk kárt szenvedett, akkor kaphat kártérítést? Hogy a szerződési feltételek tisztességtelenségét a jövőre nézve állapítja meg ilyenkor a bíróság, tehát ez visszamenőleg nem feltétlenül érinti azokat a már megkötött és teljesített szerződési feltételeket. Mondhatja azt a bíróság, kérem maga, elolvastam, mert mint minden akaratunkban megegyezőt, pecsét találja. Hát akkor... Így van, és én ezért is mindig sarkalom arra a fogyasztókat, mindenfajta adásvételnél, egy gépjárműnél, amely azért nem pár ezer forintos tételt jelent, hogy nagyon alaposan gondolja át, hogy kivel köt szerződést, nagyon alaposan nézze meg a szerződési feltételeket, az ASF-eket, egyrészt, hogy ne érhesse meglepetés a későbbiekben, másrészt, ha ilyet tapasztal, akkor arra ösztönzöm a fogyasztókat, hogy nyugodtan éljenek bejelentéssel a kormányhivatalok felé, mert ez nekünk is egy segítség, a kollégákat is segíti, hogy pontosan tudjuk, hogy hova célozzunk, mely szerződési feltételek azok, amelyek nem megállhat a tisztességtelenség. Hogy vigye el egy jogász, hogy is ketten elolvassák, szeretnék elvinni egy példát, majd holnap visszajövök. Igen, gyanús, hogy itt azért a jó hiszeműségét is kihasználták a vásárlóknak, a vevőknek. Én ilyet nyilván nem állíthatok, anélkül, hogy most a hatósági eljárás lefolytatott volna. Hogy gyanús. Előfordulhat könnyen, és vannak nekünk is ilyen gyanújaink, és pontosan ezért rendelt el a Nemzetgazdasági Minisztérium ezt a rendkívüli vizsgálatot. Úgyhogy azt gondolom, a kormányhivatalok munkatársai most mindent megtesznek, hogy a lehető legszélesebb körben tényleg ezeket a szerzési feltételeket áttekintsék, és aztán a jogi következmények is várhatóak ebben a körben. Persze ilyenkor, amikor elindul ilyen vizsgálat, és egyre többen tudomást szereznek, akár ebből a műsorból is, azért szerint nem, aki ilyet alkalmazott korábban, az egy kicsit visszahúzza a tollát. Azt mondja, hogy hoppá, kiderült. Ez lenne az alapvető cél. Ugye ezzel a vizsgálattal és esetleges következményekkel nem csak a magyar családokat védjük, hanem a jogkövető vállalkozásokat is. Tehát én azt gondolom, hogy a vállalkozásoknak is, hogyha most hallanak engem is néznek, és a vizsgálatainkról tudnak, akkor nézzék át ők is alaposan ezeket a szerződési feltételeket, hogy ők nem találnak-e maguk esetleg kivetnivalót a saját szerződési feltételeikben, és tényleg arra kérem őket, hogy kicsit gondolkodjanak a fogyasztói oldalról, hiszen ők is fogyasztók adott körben, ők is vásárolnak gépjárművet, kiadnak akár több millió forint. Úgyhogy ezzel is segítsék a fogyasztókat, és ezáltal én azt gondolom, az, hogy jogkövetők a saját munkájukat is segítik. Kormányfő tanácsos úr, köszönöm szépen. Köszönöm szépen.